Nem mindennapi sikert könyvelhetnek el a Sey János gimnázium diákjai, akik az év németese elnevezésű, Prágában megrendezett rangos nemzetközi versenyen bizonyították tudásukat, rátermettségüket. A csaknem 3000 középiskolás közül a negyedik osztályos Elek Fanni abszolút győztes lett. Az angol szakos kolléganők hívták fel a figyelmünket erre a versenyre, amelyet a Prágai Kompetencia Fejlesztő Intézet és a Czech Ass Agency szervez, és ebben az évben, ebben a versenyben 3000 diák és 8 ország csatlakozott. Szlovákiából több mint 300 diák vett részt, és 30 iskola körülbelül. És az első helyen végeztünk az iskolák között, és tanítványom Elek Fanni Mária, negyedik D-osztályos tanuló pedig a legelső lett az összes 3000 diák közül. A többi gimnazista is előkelő, elismerésre méltó helyen végzett. Iskolánkat 17 diák képviselte, és mind az összes közül, tehát az összes 3000 közül az első helyen végzett Elek Fanni Mária, negyedik D-s diákunk, aki már különböző versenyeken mindig bizonyított. Szeretném még megemlíteni Kovarcsik Sárát, aki az összesítésben a 9. helyet foglalta el, és mind a ketten nyári tábort kaptak, nyelvi tábort, mint ajándékot, és különböző tárgyi és pénzajándékokat, amelyet majd a cseh szervezők nálunk, a mi iskolánkban fognak átadni. Nyelvtanára Szénási Edit elsős kora óta ismeri, oktatja Fannit, aki a Vámbéri Ármin elnevezésű verseny többszörös győztese, az országos olimpián pedig a második helyet vívta ki magának. Fanni egy rendkívüli tehetség. Pici kora óta ismerem őt, még elsős volt, amikor bemutatkozott nekem németül, és magam is csodálkoztam, hogy egy kicsi gyerek, hogyha nem abban a közegben nő fel, honnan is tanulhatott meg ilyen jól németül. És hát meg kell, hogy mondjam, és ezzel biztatok is mindenkit, aki szeret tévét nézni, hogy a televízióból elsősorban. Utána rendszeresen foglalkoztunk, versenyekre járt Fanni, és ahol elindul, azt meg is nyeri, illetve a hozzáállása nagyon pozitív mindenhez. A feladatok főleg szövegértésből és hallgatásból álltak, tehát nyelvtani tesztet most nem raktak be, így különböző videókat néztünk, és ahhoz voltak kérdések, vagy voltak ott bevágott szövegrészletek, és akkor abból kellett kiszednünk még az értelmét, vagy megválaszolni igaz-hamis kérdéseket. Úgyhogy tényleg arra ment, hogy mennyire értjük meg a nyelvet ilyen beszélt közegben. Elek Fanni gyermekkora óta szereti a német nyelvet. Eleinte a televízióban nézte a kedvenc nyelvén sugárzott meséket. Leültettek oda engem, és akkor azt néztem, és még én sem tudom, hogy tanultam meg, valószínűleg így a hangokat a mozdulatokkal összekapcsoltam, és ilyen 4-5 évesen jöttem a Szénási tanárnőhöz, hogy senki nem ért meg engem otthon, és elkezdtünk beszélgetni. És utána az alapiskolában, a Mariánumban Fábri tanárnő úgymond gondozott, készített föl a versenyre, szóval neki is sok hálával tartozom. S hogy hol tanul majd tovább, milyen szakmát választ, az még eldől, egy azonban biztos, a német nyelv a jövőben is meghatározó lesz számára. A németet továbbra is szeretnék foglalkozni, ahogy eddig foglalkoztam, ugyanis évente jártam a német olimpiákra, és Bécsbe készülök tovább tanulni. Gondolkodtam tolmács szakon, de az egy kicsit nyers nekem, úgyhogy művészeti szakkal fogom folytatni. Beszélgetésünk végén Kett csinálónak németül köszöntötte a városi televízió nézőit. Ich grüße die Zuschauer des Kommuner Fernsehens.